Gyerekek, figyeljetek! Következik, most megyünk, hova megyünk, Gyurma? Bökény. Bökény vagy kökény? Bökény, földi útra. Sok BMW, csak nézzetek szét itt előttünk. Sok BMW, az kemény 5, passz meg. Nem baj, de... Elindultunk Lourdiból. Jó van, hát de akkor is sok. Így van, mi gizdák vagyunk. Így hát most megyünk gumit füstölni. Nem mi, csak valaki. Azt mondja, hogy... E36 M3 konkrétan. Egy E36 M3, ha minden igaz, ha igaz a hír. És el akarja füstölni konkrétan... el akarja füstölni konkrétan az egész hátsó kerekét. Durranásig? Durranásig el akarja. Hallgass zenét, csak. Mit is? Ja. Bum, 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 bum. Kiszakad a hátsóba, az meg. Széles mosoly. Nem sok látszik azért. Széles mosoly. Vigyorog, de még jobban. Így vigyorog. Aha. Hideg van. Lefagyott a kezem. Felfüggesztem a piros lámpát. Ajaj. Jaj, de ott felfüggesztem. Jó, ide megyünk. Nem baj, az is azért tekintélyes sebesség. Na, megvannak? Ennyi, erről van szó, gyerek. Piros lámpa. Ott leszaggatják a gumit ők is. Zsolti a Béka 2. Sokat! Az lehet! Elmentek valamire, nem a jó irány. Látom. Senki lesz rá. Megvan a karosszék. Rázumolok. És rázadom. Úgy már közel van. De meghaltunk! Na jó nem! Hú, bambúcsa autó! Zöld hullám van, gyerekek!
Odaérünk, nem fog átlátni a zöld. Lehet piroson ment át a szád, bazd meg. Nem írod, kollega! Most nem érjen a teszt. Hát igen. Audi! Volt. Igen, ez a helyes kifejezés. Bocsi. Erősen. Kuplung? Vagy gumis? Kuplung is, meg gumi is. Audi, megjött. Mennyi? 2,8? Kell látnom Carloséket, jó messze vannak, de... Ezek nagyon elmentek ott ülői felé, nem tudom, ott Ecseri felől jönnek. Az cool, erre egy sokkal egyszerűbb. Az a rendszámte. Kékek. Kékek. Basz fel a villagót, kérlek. Ez drogozni? Újpesti srác. Ja. Jó szám amúgy.